nekem a célom az, hogy a top 10 világ top 10 helyszínébe legyünk, és filmnagyhatalom legyünk. És hogy én ebbe az irányba gondolkodnék mindenképpen. Palotás Gábor RuPaul, nagyon szépen köszönjük, hogy beszélgetsz velünk. Itt vagyunk Budapesten a Eurocine Expon, illetve szimpóziumon, ahol most volt ugye a filmreformnak egy prezentációja. Mit gondoltál erről az eseményről? Köszönöm szépen a lehetőséget. Igen, kezdjük azzal, hogy a RuPaul projektet, amikor elkezdtem, nekem alapvetően az volt a szándékom, hogy digitalizáljuk a filmgyártás különböző területeit. Értem ez alatt a munkaerő adatbáziskezelést, a gyártási folyamatokat, és minden egyéb különböző területet. A filmreform ez egy nagyon hasznos és nagyon szükséges dolog, mert a magyar filmgyártás az nagyon sok szempontból kiemelkedő helyen szerepel, Európában, Anglia után a második legnagyobb filmgyártóközpont vagyunk, ez sokszor elhangzik, és tényleg élvonalban vagyunk, a világ top 20 legjobb helyszíne, Európában meg a top 10-ben vagyunk benne, de nagyon sok szempontból a hazai rendszer az elavult, és nagyon kellene felzárkóznunk a környező országokhoz. Úgyhogy igazából minden reformjavaslat nagyon jó, adatbázisépítés nagyon fontos, adatalapú dolgok. Az, hogy nincs adatunk a filmgyártásról, ez egy óriási probléma. Én úgy vettem ki, hogy ezzel is szeretnének foglalkozni, ami meg csodálatos lenne. És itt beszélhetünk a TechStreet miatti filmalaphoz, filmirodához bemenő adatoknak a kezeléséről is, vagy tényleg a stábokról. Úgyhogy nekem igazából a digitalizáció és az elkörüli dolgok, amik a fontosabbak, plusz még egy dolgot szeretnék kiemelni, azt, hogy számomra egy kicsit a film az nem csak a kultúráról, hanem az iparról is szól, mert tényleg nagyon sokan dolgozunk benne, és nagyon, nagyon sok embernek adunk. Ha így el kéne mondani, tehát hogy látod most jelenleg a magyar filmes munkaerőpiac helyzetét, egy kihívást, megfelelés, tapasztalatstávot biztosítani a növekvő igények mellett. Ugye az van, hogy az elmúlt 5 évben tényleg nagyon felgyorsult minden. Igen. Ezt én kicsit külön választanám, vagy több részre tagolnám. Nemzetközi stábokat igazából a növekedésnek a korlátja igazából a stáb és a munkaerő kérdése. Mert jó munkaerőt találni nem olyan egyszerű. Megfelelő angol nyelvtudással, megfelelő szakmai háttérrel. Azért azt lehet látni, hogy ennek a nagyon nagy robbanásnak, ami történt a filmgyártásban, megvoltak a hátulütői, a higulás. És nagyon hamar emberek kis pozícióból nagyon magas pozícióra jutottak előtt tudás nélkül, és itt szeretném kiemelni az oktatásnak a hiányát is, meg hiányosságait is, hogy például vannak nagyon sok olyan részleg, ahol nincs megfelelő oktatás. Úgyhogy én ezt egy kicsit tagolnám, ezt a dolgot. A területek? A magyar filmet, a reklámterületet, a szervizpiacot, ez mind-mind-mind különböző munkaerőt igényel és fogad be. Vagy a televíziós piacot is. A szervizprodukciók adják a legjobb fizetést általában, kisigerelik az embert, megrágják, megköpik, de tök jó és imádjuk. Magyar filmben nincs olyan sok lehetőség. Azért itt ugye, hogyha a teljes filmes hazai költést nézzük, 85-90%-át a szervizprodukciók adják, 10%-ot adja a magyar film. És akkor itt eljutunk ahhoz, hogy a 10%, és nekem ez volt egy félelmem például a filmreformmal, hogy a 10%-ról van főleg szó, a 90%, ami meg ugye a GDP hozzáadott értéket adja, és a legtöbb embernek a munkát ők ne kerüljenek kisebbségbe a döntéshozatalba. Úgyhogy nekem a munkaerőnél azt látom, hogy az urambátyám rendszer az mindig van, mindenki szereti a saját pooljából dolgozni, és az új bekerülőknek nagyon nehéz. Nemzetköziben most sokkal egyszerűbb volt bekerülni, de szerintem
szerintem ebben lesz most egy konszolidálódás. A TechCB-t az tavaly nagyon megütötte a dolgokat, ott volt most egy nagyon nagy visszaesés, szóval az 1%-os GDP hozzájárulás az most biztos, hogy csökkenni fog, amit fel kéne nyomni 2,5-3%-ra a multiplikátor hatás miatt, mert közvetlenül ugye adjuk 0,3-0,6%-át a filmgyártásnak, és a fennmaradót pedig Igen. turizmus és minden egyéb hozza hozzá. Igen. A számoknál maradva, Igen. tehát, hogy mekkorára satszolod egyébként a magyar filmes munkaerőpiacot? Tehát, hogy hányan dolgozunk, vagy dolgoznak ebben a számában? Ez egy nagyon jó kérdés. Nem tudjuk. Becslések vannak, én is mindent hallottam, amikor NFI-vel tárgyaltam, vagy bárkivel, mindig, hogyha én egy gyártócéggel tárgyalok, mindig az az első dolog igazából, hogy megkérdezem, hogy mekkora az adatbázisotok. És akkor itt van 500-tól 7000-ig mindent hallottam már, és akkor én mindig így számolgatok, és én azt tartom reálisnak, hogy ez a 15-20 ezer, 25 ezer, kit számítunk bele filmesnek, akinek mondjuk 25%-a a bevételének is a filmből származik, az is filmes, szerintem igen, de van, aki például nem venné annak. A mi adatbázisunkban is most, majd arra mindjárt kitérek, 600-nál plusz több munkakör van felvéve. Azért az nagyon nem kevés. De teljesen más munkakörök tartoznak a televízióhoz, etc. De hogy egy departmenten belül egy munkapozícióban hányan vannak, hányan dolgoznak, nem tudjuk. És így jövünk egy nagyon fontos dologhoz, mi 3 hónapja kezdtünk el ezzel foglalkozni. Én már igazából 3 vagy 4 éve küzdök ezért, csak nem kaptunk semmilyen támogatást, úgyhogy a saját önköltségi alapon elkezdtük május 8-szal a Eurocine-én a filmes népszámlálás, ami egy 3 hónapos kutatás lesz augusztus 31-ig, és egy iparági benchmarkot szeretnénk letenni a szakmának, hogy kifehérjük a szakmát mind befektetőknek, mint akár a döntéshozók előtt, hogy mi tényleg mekkora erről vagyunk, hány ember dolgozik a szektoron belül, úgyhogy egy ilyen elég nagy kutatást fogunk csinálni, bevonva a hazai stúdiókat, gyártócégeket, szervezeteket, újonnan alakuló egyesületeket is. Egyébként mit gondolsz arra, hogy mitől versenyképes ma a magyar stáb? Most így összesítve nyilván külön pozíciók magasabban vannak, de hogy nemzetközi összehasonlításban mondjuk mindig Londonnal van Budapest összehasonlítva. Szerintem a legfontosabb, és most csúnya leszek, az ár. Úgy, hogy ebből nekem már nagyon sok vérremenő vitám folyt, amikor azt mondtam, hogy a magyar stáb drága. A helyzet az, hogy én most írtam meg a szakdolgozatomat, pont április 15-én adtam le. Abból írtam, hogy a magyar filmgyártás versenyképessége a globalizált erőtérben, kihívások és előnyök és a TechCB dilemma. És én ehhez 9 mély interjút csináltam a magyarországi vezető gyártócégek head of departmentjével, tanácsadókkal, stúdióvezetőkkel, etc. És egyértelműen az jött ki, volt olyan cég, aki 9 országban van jelen, hogy már Csehországnál is drágábbak vagyunk. Ez meg nagyon veszélyes. Amikor mondjuk a nemzetközi büdzséket nézzük, akkor a nagyjából teljesen változó amúgy, de most itt a nagy szervizprodukciókról beszélek, alapvetően a 30 vagy 20 millió dollártól 150-180 millió dollárig, nagyon nagy szórásban 20 és 40%-ot tesz ki a stábköltség. Minden más a stúdiók, a színészek díjai és minden egyéb költség. És ebben van egy nagyon jó alapszakembergárdánk, de ezen felül az ár az egy nagyon fontos dolog. És ugye a vérremenő harcok, amikor azt mondták, hogy alul vannak finanszírozva a magyar stábtagok például a szervizprodukcióba, akkor én felhúzom a szemöldökömet, mert meg kell nézni egy magyar produkciónak a költségvetését, ahol mondjuk a felét keresi meg az adott stábtag, miközben a televíziók mondjuk ki vannak zsigerel, és nincs több pénzük. Nem lehet összehasonlítani az Almát a Körtével, egy Netflixes produkciót, egy kereskedett televízióban lévő fikciós műsorral például.
úgyhogy nekem ez az anyagi kérdés, de természetesen a tudás, az, hogy nagyon jó az angol nyelvű stábunk már szerintem, nagyon lelkesek is a stábtagok, és az infrastruktúra és az egész, ami ezzel jön, ez szerintem erősíti a stábokat. Egyébként ez egy kényes téma visszatérve a szervizprodukció, mert nyilván amikor idehozzák a külföldi HOD-kat különböző produkciókban, nyilván Igen. Nyilván ez egy konfliktus így stábon belül mondjuk, hogy akkor hogy ez valóban egy kényes téma, de igen, értem, mit akarsz mondani, hogy a fenntarthatóság miatt Közben ez én fontos. én értem ezt a részét, de most már elkezdtünk szerintem kinevelni egy olyan embertömeget, ami nem tömeg, hanem itt egy-egy embereket, akiket mondjuk már az amerikaiak, vagy az angolok is elfogadnak részlegvezetőnek, Igen. vagy olyan húzó nevek, akire azt hívják mondani, hogy Oscar Dianem, és akkor mondják, hogy etc. És akkor erre azt mondják már, hogy felkapják a fejüket, hogy ó igen, és már elfogadják, mert tényleg itt azért a kilincset adják egymásnak az emberek. Szóval ez egy fontos dolog, és egy dolgot még visszatolva az egyik előző kérdéshez, hogy még a filmreform kapcsán, amihez nagyon remélem, hogy fognak foglalkozni, mert nálam az interjúknál ez jött ki, a helyszínek, a külsős helyszínek árai. Mindenkitől azt kaptam vissza, brutálisan drágák a helyszíneink. Úgyhogy kikerekedett a szemem, mert én ezt nem gondoltam volna, hogy amerikai árakon dolgoznak a külsős helyszíneink, és ezzel, mert amikor jönnek a megrendelők, akkor már húzzák a szemüket, hogy úristen, itt mi van, de hát ha egymásnak adják a kilincset, akkor ez egy generáló hatás, de hogy én például ezért volt egy olyan javaslatom, hogy a film helyszín hőtérképet kellene csinálni a New York mintára, amivel jobban lehetne tervezni például a helyszíneket, és ami ezzel jár. Úgyhogy például a helyszín kérdéssel szerintem nagyon foglalkozni kell a És a jövőben. költség kérdésen Igen. felül mi lenne még szükség a magyar filmakarnak ahhoz, hogy hosszú távon is fenntarthatóan növekedjen, szerintem? Stratégia. Látni kellene a stábokat ténylegesen, hogy több head off-val, amikor beszélgettem, mindig az, vagy gyártócég tulajdonossal, hogy a stáb az egy szűk keresztmetszet hosszú távon, hogy elég munkaerőt össze tudjanak szedni, mert korlátozottak a lehetőségek. Én mindig azt mondom, hogy én iparként gondolok a filmgyártásra, és szerintem inkább legyen egy nagyon erős filmgyártásunk, ami határa csillagos ég, nincs Capatex ribéten, mert most már tényleg az van, hogy vannak olyan ország, tartományok, ahol már olyan ribéteket adnak, hogy leszakad az ember feje, hogy inkább erre menjünk el, mint egy akkumulátorgyár irányába, mert szerintem sokkal több a hozzáadott értéke az országépítésnek, és sokkal több területet ellen fel. Egyébként visszatérve a pozíciókban, mely részlegekben van egyébként a legnagyobb hiány, vagy a legnagyobb kereslet mondjuk a nemzetközi produkciók részéről? Mármint külföldiek részéről vagyunk? Igen, tehát amikor külföldiek mondjuk egy nemzetközi filmprodukcióban próbálják összerakni a stábot, akkor nem tudom, hogy a beszélgetéseid során ehhez a diplomamunkához ez felmerült esetleg, hogy... Ebbe ilyen részletességgel nem mentünk be, mert más volt a téma, de én azt látom, hogy ugye amikor egy szervizprodukciónak van egy saját adatbázisa, és ők viszonylag szabad kezet kapnak a stáb összerakásba, de ez általában úgy van, hogy a gyártócég megmondja, hogy én ezeket a részlegvezetőket szeretném, a külföldi vagy elfogadja, vagy nem, és a részlegvezető már, hogy én meg nekem ez a csapatom, és velük szeretnék dolgozni. És hogyha kiesik valaki, akkor, vagy olyan nagy a produkció, akkor jöhet be több ember. És akkor itt vannak ilyen érdekességek, hogy mikek, de én azt látom, hogy amúgy mindenre van idő. Unit, grid, kamera, tényleg bármilyen területet veszünk alapul. Alapvetően mondjuk, amit gondolkodok, hogy talán mondjuk a rendező, első asszisztens, azt
azt nagyon szeretik, mert az egy ilyen kis, nagyon kis burokban dolgoznak együtt, és azt szeretik magukkal hozni. Minden máshol meg szerintem még operatőr, de már ott is azt látom, hogy egyre többeket befogadnak. Délután fogod moderálni ezt a panelbeszélgetést ugye Magyarország Szerviz filmszolgáltató iparáról, hogy nyilván ez még csak délután lesz, de hogy mik azok a legfontosabb témák, vagy tanulságok, vagy bármi olyan, ami szerinted ami dominálni fogja ezt a beszélgetést, mire számítasz? Ez egy jó kérdés. Ugye 3 résztvevő, vagy 4 résztvevője lesz ennek a beszélgetésnek. Kemény Ildikó a Pioneer-tól, Petrányi Viktória a Protontól, Galambos Eszter lesz a igen, és még jön ugye a Rajna Gábor az Asztrától. Úgyhogy ők egy eléggé széles spektrumot felölelnek, ugye Eszter fogja a stábot képviselni ebbe a beszélgetésbe. Szerintem a munkaerő körül fog leginkább dominálni ez a beszélgetés. Textilbét is biztos szóba fog kerülni. Nehézségek most ugye ez a textilbét dilemma, amiről szó van, ez egy nagyon-nagyon nehéz téma. Ugye ennek az egésznek az indikátora, ugye, ha van időm, nagyon szívesen elmondom, hogy mi volt. Ami nagyon sokan nem tudnak, hogy ugye tavaly májusban kijött az, hogy június 5-én volt, amikor kijött az a kormányhatározat, ami igazából alkotmányellenes volt, de ez egy mellékes kérdés, de hogy 407 milliárd lehet az éves filmes költés, és 81 milliárd forint a támogatási összeg. Na de ezt ugye megelőzte egy javaslatcsomag, ami valahonnan jött, nem emlékszem pontosan, hogy a filmirodától vagy kitől, de hogy ezt a 81 milliárdot 100 milliárdra fel kellene nyomni. És az NGM-ben a Nagy Mártonék szókot kaptak, hogy úristen, nekünk a 2025-ös költségvetésben 100 milliárd forintot ki kell fizetnünk, úristen, hát az... azt nem lehet kifizetni, nincs pénz a büdzsében. Az egyik interjú alanyomat lehetett hallani. És ez egy nagyon érdekes tanulság volt, hogy mondták, hogy ezt nem lehet, és ezért egy kéziféket behúztak, de nem gondolták végig ennek a következményeit. És elindult egy folyamat, amikor elkezdték megérteni a szektort, volt augusztusban, szeptemberben egy 12 legnagyobb gyártócéggel egy kerekasztal beszélgetés, ahol a filmiroda részéről is azt mondták, nem tudják, mi lesz, mert ugye a filmiroda egy hatóság, egy végrehajtó szerv, ami a KIM-hez tartozik, a Kulturális Innovációs Minisztériumhoz, és ők pedig az NGM-mel állt a kapcsolatba. És ezáltal volt egy ilyen teljes bizonytalanság, és minden kommunikált valamit a külföldi amerikai produkciók felé. És például ez is egy óriási probléma, hogy nincs egységes kommunikáció kormányzati részről. Mert volt egy kormánybiztosunk, volt egy nemzeti filmirodánk, ahol már rég külön kellett volna választani a magyar filmgyártást a szervizprodukció, mert teljesen mások az igények. És akkor így eljutottunk végül a december 23-ához, amikor kijött egy újabb rendelet, amivel az évet határozták meg. Addigra már nagyjából kezdték felismerni az NGM-be is, hogy mi ez a filmgyártás, és ez a 100 milliárd forintot is, hogyha felemelték volna a keretet, azt is valószínűleg 3-4 év alatt kellett volna utolérnie magát ennek az egésznek, mert hogy akik beregisztrálnak, az nem biztos, hogy 2026-ban költik el ezt a pénzt, hanem 10 hónap előkészítés, 2 év forgatás, és lehet, hogy 27-28-ban kellett volna azt az összeget kifizetni. Most meg van egy több milliárdos feltorlódás, amit meg ki kell fizetni, mert ugye 2025. december 23-án ugye azt mondták ki lényegében, hogy mi lesz a keret, és most a gyakorlat az annyiból áll, hogy beregisztrálsz, kapsz azonnal egy felfüggesztő határozatot, és utána, amikor sorra kerülsz a rendszerben, akkor megkapod a támjog határozatot, de addig nem tudsz se finanszírozni, se semmit csinálni, se áfafinanszírozás, semmit nem tudsz megcsinálni. És ennek ugye még egy problémája van, hogy ezzel a független filmeket teljesen lehetetlen helyzetbe hozták, meg a produkciókat is, mert ott nem tudják azt mondani,
nekik van büdzséjük arra, hogy ezt ráérjen nekik ez a kifizetés, de ők még nem tudják azt, hogy egy világszárt majd csettintenek, és akkor holnap utántól jöjjön. Persze. Úgyhogy ez Hát egy illetve a folytonosság, ugye az, hogy egy határidő Igen. van most rá, ugye ez most nincs folytonosság. meg a megbízhatóság. És a megbízhatóság az egy nagyon fontos, és mindenki azt mondta, hogy a megbízhatóságot és mi most eddig egy pozitív példa voltunk közép-európai szemben, de most egy kicsit negatív példaként próbálnak, hogy ezt nem akarja senki se. És nagyon erős a verseny most. Szlovákok is stúdiókat építenek, a Netflix is különböző hubokat épít, most Spanyolországban volt az első, most Lengyelországban egy saját hubot hoz létre, ami például nagyon érdekes, hogy saját nyelvi tartalmat fognak gyártani. Mert hogy olyan Hát ez egy nagyobb piac. nemzet Igen. vagyunk, de szerintem amúgy én hiszek benne, hogy nem azt mondom, hogy a magyar piacra, de központ azt tudnánk lenni. Vagy regionális. És regionálisan meg nagyon szuper lenne, mert ha azt nézzük, hogy most Európában az 5 legnagyobb stúdióban 3 vagy 4 van nálunk, most Angliában most gőzerővel építenek, Igen. németek szerintem sosem lesznek versenytársaink. A Tenzing stúdió, ami egy ilyen újabb... Igen, de a németek azért ne lesznek versenytársaink, mert annyira szigorú szabályozási rendszerük van, amit a nemzetközi, mármint a nemzetközi számomra mindig elnézést, azok az amerikai angol produkciók, a nagyok, amiknek kell a rugalmasság, amit a magyar szabályozás hozott. Azért ennek van egy 22 éves hagyománya a filmtörvénynek, meg a filmtámogatási rendszernek, ami ezer sebből vérzik a hazai része, de a nemzetközi része az viszont egész jól működik. Úgyhogy ezzel mindenképp foglalkozni kell, hogy ne veszítsük el a helyünket, mert tényleg nekem a célom az, hogy a top 10 világ top 10 helyszínébe legyünk, és nagy hatalom legyünk. És hogy én ebbe az irányba gondolkodnék mindenképpen. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen én is lehetőséget.